Szevasztok! Rikári vloggal jelentkezem Timisoarából, Temesvárról. Na, tehát Temesvárt akartam mondani. Temesváron vagyok ismét, tavaly is jártunk már itt, és én úgy emlékszem, hogy adós vagyok nektek villamosos videókkal, amiket akkor leforgattam, és még nem került megvágásra. Most viszont egy újabb temesvári villamos videóval jövök, amit tavaly én nem láttam, ezt tavaly nem csak én nem láttam, hanem ti sem láttátok, ugyanis itt a Dóm téren, vagy román nevén Piazza Unirii található két kiállított villamos, és többek között ezeket fogjuk megnézni, mert elég érdekes kocsikról van szó. Ezek, amikor én itt jártam, bár Európa kulturális fővárosa miatt lettek kiállítva a tavalyi évben, de amikor én itt jártam júniusban, még nem voltak itt, és akkor ne is velem foglalkozzunk, meg ne is azzal, hogy miért nincs videó, hanem foglalkozzunk azzal, hogy mit látunk itt. Ha megnézitek, akkor egy ilyen dupla szerelvényt, egy ilyen kétkocsis villamost, egy ilyen kis nyitott feljárós, nagyon jó kis régi villamost találunk, és hát foglalkozunk a történetével. Először is azt kell elmondani, hogy 1869-ben indult Temesvárott a lóvasút, és 99-ben az első villamos, tehát akkor kezdték el villamosítani a hálózatot, és egyébként sokáig a pestihez hasonló favázas villamoskocsi típusok közlekedtek, de aztán az 1920-as években egy kicsit elkezdtek újítani, és például ez a kocsi egy kifejezetten újításnak számító kocsi. Ez F2-es típus, tehát azért az F betűből lehet érezni, hogy ez nem az első típus itt Temesvárott. Ugye több városban sorba A-tól elkezdték számozni, illetve jelezni a típusjelöléseket. Hát itt Temesvárott ez az F jelölést kapta, 1927-ben készült. Ez az ikerpár, a két első kocsi, a 107-es és a 108-as, ugyanis 100-assal kezdték el, 100-al vagy 101-el az F-típust, ez pedig ennek egy hosszabbított, nagyobb befogadó képességű változata. Pofára is kicsit megváltoztak, látható, hogy bár bizonyos motivumaiban hasonlít a régi budapesti villamosokhoz, a favázasokhoz, amivel a nosztalgia villamosokon is lehet utazni, de például a szélvédője nagyobb, viszonylatjelzésre szolgáló, belülről, vagyis hát zárt viszonylatjelzésre és számjelzésre szolgáló kis táblatartó van, talán még lehet, hogy kivilágítható is volt, ezt nem tudom megmondani. Mondjuk ez még elég kicsi, tehát messziről elég nehéz lehetett leolvasni a számot, illetve hogy hova megy a villamos, de hát az ember meg is tudta kérdezni, hiszen elől ült a masinista helyett a járművezető, hátul meg a kalauz, úgyhogy volt kitől érdeklődni, hogy hova megy a kocsi. Ez a kocsi egyébként acélvázas, annak ellenére, hogy ránézésre favázasnak tűnik, és annak ellenére, hogy belül egy csomó fa burkolati elemet tartalmaz, ennek ellenére a szekrényváza az már bizony egy acélváz. Én nem tudok bemenni, mert nem szabad fölmászni, de megpróbálok nektek bevideózni az utastérbe. Klasszikus az elrendezés, egyik oldalon hosszpad, a másik oldalon pedig, ha jól látom, akkor keresztben vannak a padok, de ebben most így innen nem vagyok biztos, majd mindjárt benézünk a túloldalról is. Az acélvázas kivitelen kívül a különlegessége a villamosnak, hát az, hogy akkoriban új volt ez a menetkapcsoló típus, azzal sok mindent nem mondok el. Minden esetre légfékes a kocsi, ott jobb oldalt látható a fékberendezés működtető fékezőszelep, illetve mellette egy nyomásmérő műszer is, és hát a kivitel, a feljáróajtó még mindig nyitott peronos, még mindig állva vezették, és hát az utasteret pedig egy ilyen toli ajtóval be lehetett zárni, és akkor egy kicsit védhető volt az utastér az időjárás viszontagságaitól, hogy a villamosokban, azokban az időkben még nem volt divat a fűtés. Aztán a futómű is újdonság volt abban az időben, láthatjátok, hogy a laprugó
ki van egészítve csavarrugóval, ez egy kicsit finomabb járást adott a villamosnak, viszont még mindig beálló tengelyű, kéttengelyes kocsiról van szó, ugye ott légtartályok, mivel hogy légfékes kocsiról van szó, és azt is el kell mondani, hogy ebből a villamosból ugye így kettő van összecsatolva, hiszen ezt a típust ikresítették, ugye ez akkoriban divat volt, hogy olyan villamos kocsikat, tehát villamos kocsi párokat összeraktak úgy, hogy ikerben közlekedtek, és így nem kellett hurokvágányban vagy valami másban fordulni, hanem egyszerűen egy váltón, egy átkötésen vissza lehetett fogni. Közben azért megmutatom, hogy ott a vontató motor is. Kocsinként egy vontató motor van. Szóval az Iker kocsi bizonyos szempontból, forgalmi szempontból praktikus volt. Budapesten is a 20-as években kezdték, talán 24-ben kezdődtek az ikresítések. Itt ez a kocsi, illetve ez a két kocsi, ez 31-ben került így ikresítésre, és ez volt az első Iker kocsi itt Temesváron. Na most itt találhatók ilyen csatlások. Ez annyiban biztos vagyok, hogy például volt egy jelzőberendezés, tehát elektromos indítás jelzőberendezés volt a villamoson, ez is nagy újítás volt. Hogy ezek a másik csatlások, ezek mire szolgáltak, azt nem tudom, de gondolom, hogy az erős áramú átvezetésre szolgáltak, de ezek még, ha jól tudom, akkor nem voltak távvezérelhetők, bár a leírásokból ez nem derül ki. Viszont van fönn egy nagyon jó magyar nyelvű leírás is a villamosok.hu-n, és én abból arra következtetek, mivel arra nem tértek ki, ezért valószínűleg nem voltak távvezérlésűek. Az itteni leírásból ez kétértelmű, hát románul nem tudok, angolul meg csak mérsékelten, úgyhogy nem vagyok biztos abban, ami oda le van írva. Minden esetre itt látható, hogy 1927-ben épült a villamos kocsi, és mint mondtam, Európa kulturális fővárosa 2023 keretében került ide kiállításra. Itt a másik vezetőállásba is be tudunk nézni, talán itt jobban meg tudjuk nézni a menetkapcsolót közelebbről. Nézzétek meg, én nem látom, de majd a videóban megnézem én is. Most lesz az a dolog, hogy megnézem a saját videómat, hogy láthassam, amit élőben nem látok. Ilyen érdekes csatlása van a villamosnak, de hát itt más a szabvány, mint nálunk volt. No, hát ez az orra, ez ugyanúgy néz ki, mint a másik, csak hát ugye ez ellenfényben van. Aztán nem csak ez az egy villamos található itt, egyébként itt van róla egy ilyen kis leírás, aki szeretné, hát most innen, hát talán ha megállítjátok a videót, el tudjátok olvasni. Ugye videóban nem tudok ilyen képes szöveget linkelni. Ugye Piazza Uniri, de mi jobban szeretjük Dómtérnek mondani, hiszen az unió, az ugye a Erdély és Románia uniójáról van szó, ami nekünk magyaroknak fáj, úgyhogy ezért mi a szemben lévő katedrálisról, a Szent György székesegyházról, ami a Temesvárnak a katolikus székesegyháza, erről Dómtérnek hívjuk, de valószínűleg történelmi elnevezése is lehet, hogy ez volt, legalábbis bizonyos időkben gondolom, hogy így hívták, vagy hogy később ragadt rá, ezt nem tudom pontosan megmondani. Ha megnézitek, nagyon jó kis kiülős helyek vannak itt, ami érdekessége és ami stílusos, hogy mivel hogy a hely azért Temesvárnak egy központi helye, és műemléki szempontból sem érdektelen, ezért ezek az ernyők, ezek egységes kivitelben készültek. Nyilván amelyiken van felirat, azokon az éppen aktuális felirat található, de maga a kivitele egységes, és így a térnek a képe is egységes, nem olyan szedetvedett, amiért
amiért azért a szeretvedett városképért Romániában máskor nem kell messzire menni. De most nem tisztem, hogy Romániát kritizáljam, hiszen itt nagyon szép napokat töltök el, és inkább arra szeretnék koncentrálni, hogy mi szépet és jót látok itt. Úgyhogy a másik szép és jó, ami titeket is érdekel, az ez a villamos. Na hát ennek annyi köze van Temesvárhoz, hogy itt van. Ezt a villamost valamikor 1902-ben közelebb sonfordálok, és akkor látni fogom itt ezen a táblán. 1902-ben gyártották. Itt is, hogyha szeretnétek, akkor meg tudjátok állítani a videót és elolvasni angolul vagy románul. Megpróbálom egy picit stabilan tartani. 1902-ben gyártották Grazban, és ha minden igaz, ha jól értem a szöveget, akkor Bécsben szolgált villamosként. Ez is már acélvázas, bár nem tudom, hogy eredetileg acélvázas volt, mert 1958-ban átalakították ilyen jópofa tehervillamossá. Ugye a két végén egy-egy fülke, és középen a raktér. Egy nagyon érdekes kivitel, hogy a raktér fölött van az áramszedő. Hát én ezt egyébként így most első ránézésre nem tartom túl praktikusnak, de valamiért biztosan ezt így érdemes volt megépíteni. Lehet, hogy azért, mert hogy villamoskocsiból épült, és az egésznek a szerkezetét így akkor nem kellett nagy mértékben átalakítani. De minden esetre érdekes ez a kivitel nálunk, ez a fajta, ez nem volt divat. Egyébként ez a kocsi is távvezérelhető, látható, itt van egy szabványos, ott írja a felirat azt is, hogy hány pólusú távvezérlő csatlás, úgyhogy nagyon komoly szerkezetről van szó, és úgy került egyébként Temesvárra, hogy Temesváron van egy villamos múzeum, vagy közlekedési múzeum, ami sosincs nyitva, de a gyűjteménye az van, és egyébként ezek a két jármű is ennek a múzeumnak a gyűjteményébe tartozik, és itt van kiállítva. Sajnos a fő gyűjtemény az általában nincs nyitva, legalábbis ezt találtam róla a interneten kis keresgéléssel, de majd elmegyünk azért arra megnézni, hogy mit látunk ott, mert ha jól láttam, egy régi kocsiszín, és ott a környéken is, ha minden igaz, vannak érdekességek, úgyhogy ha lesz idő, akkor oda is el fogunk nézni. Szóval a múzeum gyűjteményeként került ide, mert hogy Temesvárott nem őriztek meg nagyon régi villamosokat, és ebből a korból nem volt kocsi, és egy ilyet ajánlott föl valamelyik osztrák, hát vagy múzeum, vagy társszég, ahol ez feleslegessé vált. Úgyhogy így került egy ilyen régi kocsi is, egy ilyen különlegesség Temesvárra, ami tudomásom szerint nem közlekedik itt sosem. Közben itt rápillantottunk a Szentgyörgy székesegyházra, barokk kéttornyú templom, nagyon gyönyörű, az előbb voltunk bent, de azért nem mutatok most meg mindent ezen a téren, és azért nem fogok egy nagy körbetekintőt tartani, mert hogy tavaly ilyet már tartottam, úgyhogy be is teszem a leírásba is a tavalyi videóm linkjét, illetve kártyába is, de azért egy kis körbetekintést, egy ilyen tényleg egyperces körbetekintést tartsunk ízelítőnek a másik videóhoz. Ugye a tér közepén egy ilyen barokk tér található, ez is úgy azért viszonylag ritkaság városi terek közepén. Nekem nem a kedvencem a barokk, és ez így az nem tetszik ebben a térben. Egyébként nagyon jó, nagyon szép épületek vannak. Az előbb, amit láttunk, az a művészeti múzeum volt. Azért most belebakiztam, de akkor sem fejezem be, ez most egy vágatlan videó lesz. Tehát nem nagyon szeretem a barokkot, de ez azért megmutatom, és inkább beszélek arról, bocsánatot kérek, hogy itt különböző építészeti stílusok keverednek, ugye már itt a keleti, közel-keleti dolgok is megjelennek, szemben ott, ami elég rosszul látszik,
az ellenfényben, de majd megpróbálom innen az árnyékból felvenni. Szemben szerb ortodox katedrális is található, ahol éppen harangoznak. Ez a hátát mutatja errefelé, de a tavalyi videómban benne van, mellette annak a püspöki palotája, és itt ezen az oldalon pedig a modern építészet is képviselteti magát. Ott a sarkon a szecesszióba hajló elefántos ház, itt pedig a már-már art déco elemeket felsorakoztató, azt hiszem, hogy valamilyen patikusnak a háza volt. Még egyszer a Művészeti Múzeum, és hát különböző stílusokban épült különböző történelmi épületek, hát jellemzően azért ilyen eklektikus. Nem véletlenül mondják Kis-Bécsnek, meg hasonlítják Bécshez és Budapesthez is Temesvárt, hiszen stílusában, a léptékében nem is, de stílusában és kultúrájában sokban hasonlít. Ugye sokszínű is a kultúrája, és mondom, stílusban is nagyban hasonlít. Na hát itt vetettünk még egy pillantást a tramvályokra és a Székesegyházra. Én pedig azt hiszem, hogy most ezzel be is fejezem ezt a videót. Kimegyek a napra, hogy ne legyen nagy a fénykontraszt. Én nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, elnézést kérek a bakiért. Most ez kivételesen nem lesz kivágva, mert ez egy vágatlan videó, de még az is lehet, hogy a végén meggondolom magam és kivágom. Úgyhogy ne arról beszéljünk, hogy készül a videó, hanem arról, hogy megköszönjem a megtekintést, és arra biztossalak titeket, hogy legközelebb is tartsatok velem. Érdekes videók fognak jönni. Rikári voltam Temesvárról. Sziasztok! Tschüss!